Tisztelt webináriumi résztvevők! Köszönöm, hogy részt vesztek, nem tudom, hogy tegeződhetünk-e. A Kutató Tanárok Országos Szövetségének a Természettudomány tanulás és tanítás áttöréséhez című előadás sorozatán. Egy felfedező útra hívom ma este önöket, vagy benneteket, hogy minél élményszerűbben avassátok be tanítványaitokat a szimbiotikus lehetőségek a természettudományok tanítása során című témakör világába. Nánainé Kozári Erika vagyok, ugye Monika már elmondta a nevem, Győrben élek. 2002 óta Győr-Moson-Sopron megye biológia egészségtan, 2005 óta a földrajz tantárgynak is megyei szaktanácsadója vagyok. Ezen tevékenységemből kifolyólag sok tapasztalatot szereztem az egyes iskolák és kollégák napi szintű tanítási gyakorlatáról. Az előbbiekben említett munkám során érlelődött meg bennem az az igény, hogy az általános iskolai biológia oktatáshoz saját tankönyvcsaládot, tankönyvet, munkafüzetet, témazáró feladatlapokat, tanári kézikönyveket írjak a 7. és 8. osztályosok számára. A tankönyveket, illetve tankönyveimet az Apáczai Kiadó jelentette meg 2012-ben és 2013-ban. Az öveges program keretében a Győri Révai Miklós Gimnáziumban és a Szentendrei Móricz Zsigmond Gimnáziumban a biológia tananyag fejlesztőjeként vettem részt. 2005 óta rendszeresen vizsgáztatok, és javításvezetője vagyok megyénkben az emelt szintű biológia és földrajz érettségi vizsgáknak. Mesterpedagógussá válásomat megelőzően 32 év középiskolai tanítás után döntöttem úgy, hogy általános iskolai igazgatóként folytatom pályámat az Öttevényi Általános Iskolában. 2013. február 1-től vezetem az intézményt, tehát most kezdtem el a 3. tanévemet. Jelenleg földrajzot és természetismeretet tanítok a felső tagozaton. Most itt a bevezető dián iskolám látható, így az udvar felőli képet láthatják, illetve láthatjátok. Iskolánk Győrtől 15 kilométerre található. Ez egy 8 évfolyamos általános iskola, és minden évfolyamon egy-egy osztállyal, tehát összesen 8 osztályunk van. 2014 és 15-ös tanévben másodszor nyertük el az ökoiskola címet, ugyanebben a tanévben nagy sikerrel pályáztunk a Mentoráló Intézmény címre is. A Mentoráló Intézményi pályázatot a Klebersberg Intézményfenntartó Központ működtetése alatt lévő intézményekre írták ki. 2015 és 16-os tanévben referencia intézmény lettünk ovisuli programunkkal. Ugye említettem azt, hogy most kezdtem a 3. évemet, vagy kezdem a 3. igazgatói évemet az intézményünkben, és tulajdonképpen azért van az, hogy iskolánkban 2 éve innovációnként komplex természettudományi szakkört vezettünk be, melyet Margitainé Halász Anita, matematika, fizika, informatika szakos kolléganőmmel együtt vezetünk. A szakköri foglalkozásokon olyan kísérleteket, megfigyeléseket, vizsgálatokat végzünk, olyan modelleket készítünk, melyek révén a gyerekek természettudományos tantárgyakban elsajátított ismereteiket tudják szintetizálni, melyeknek kicsi az eszközigénye, nem kell természettudományi laboratórium a megvalósításukhoz, működtetésükhöz. Én itt az előző előadót, októbert hallgatva, és a kisvárdai kollégáknak is az előadását meghallgattam. Hát mi nem rendelkezünk köveges laborral, ugye általános iskoláknak ez a lehetőség nem adatott meg, és hogy tehát elmondjam azt, hogy miért próbálunk meg olyan kísérleteket, megfigyeléseket végezni, aminek kicsi az eszközigénye, és nem kell laboratórium hozzá, mert hadd mondjam a kollégáknak azt, hogy tulajdonképpen még nagyon szertágunk sincs, és tehát eszközből is tehát nagyon gyatrán
vagyunk ellátva tehát eszközökkel. Tehát ilyen szempontból tehát nehéz dolgunk van a Anitával együtt a gyerekeket motiválni és különböző kísérleteket végeznünk. Ugye fontos az, hogy ezen a szakkörön olyan megfigyeléseket, kísérleteket, vizsgálatokat végzünk, ahol a fizika, a biológia, a földrajz és a kémia tantárgyi ismereteket együttesen kell alkalmazniuk a tanulóknak. A feldolgozásra kerülő témák kiválasztásánál mindig figyelembe vesszük a természetismeret, a biológia, a fizika, a kémia és a földrajz számára készült kerettantervben megjelenített kapcsolódási pontokat. Ezeken az órákon, foglalkozásokon a tehetséggondozásban résztvevő, valamint az érdeklődő tanulóink látókörét szélesítjük. Céljainkról szeretnék tehát egy-két gondolatot szólni. 3 fő célt emeltem ki. Ugye egyik célunk az, hogy motiváljuk a természettudományok iránt érdeklődő tanulóinkat a tantárgyitól komplex tananyag feldolgozással. A másik legfontosabb célunk az, hogy közép, illetve hosszú távon gyarapodjon azon tanulóinknak a száma, akik természettudományos képzést előnyben részesítő középfokú intézményekbe tervezik a továbbtanulásukat. És a harmadik célunk, ami szerintem nem elhanyagolható, hogy a gyerekek természetes kíváncsiságára építve természeti környezetük sokszínűségének kézzelfogható, tapasztalatokon keresztül való megragadása történjen meg. Talán, tehát ezt tartjuk talán a legfontosabb célunknak. Ugye tehetségazonosításra nagyon sokféle módszer létezik. Mi kisiskola révén ugye ismerjük a tanulóinkat, tehát mindenki ismer mindenkit, és leggyakrabban a következőket szoktuk használni. Használjuk akkor a megfigyelés módszerét, az iskolai teljesítményteszteknek az eredményeit, akkor a gyerekek tanulmányi eredményét, verseny eredményeket. Ugye itt segítséget nyújt nekünk az alsó tagozatban megrendezett versenyek, amit például a Mozaik kiadó vagy a Páczai kiadó rendez természettudományi, illetve környezetismeret versenyt, és figyelembe vesszük a kompetencia mérés eredményeit. Ugye hasonlóan októberhez, tehát én is elmondhatom, hogy nagyon népszerű a szakkörünk, ugyanis felső tagozatosainknak a harmada tevékenykedik a szakkörünkben, ebben a természettudományi szakkörben. Ugye említettem azt, hogy mi egy 8 évfolyamos iskola vagyunk, a tanuló létszámunk 161 fő, a 161 főből 69-en járnak a felső tagozatra, és majd a képeken látni fogjátok, amikor mutatok egy-egy szakköri foglalkozásról képeket, hogy tulajdonképpen tele van a terem nálunk is, és 20-24 fő a szakköri létszám. Ez a 20-24 fős szakköri létszám köszönhető az általunk kialakított jó gyakorlatnak is, amelyben ugye a legfontosabb jellemzője ennek a jó gyakorlatnak a következők. Ugye itt előtérbe kerül a környezet- és természettudományos nevelés, akkor nagyon fontosnak tartjuk, hogy a tanulóink kísérletezésbe történő bevonásán keresztül a kooperatív tanulás, tömbösített óraszervezés, projektmódszer alkalmazása jellemző a frontális tanulásszervezés helyett, tehát tulajdonképpen tanulóközpontú munkaformák alkalmazását helyezzük előtérbe. Az egyik legfontosabb az, hogy
cselekvésre épülő tapasztalatszerzést valósítunk meg, és ezt tanórákon is tapasztaljuk, hogy hogyha a gyerekek a tapasztalataikat cselekvésre épülve szerzik meg, akkor sokkal jobban rögzülnek a fogalmak és különböző folyamatok. Egyúttal akkor a kísérletek, megfigyelések, vizsgálatok során ugye bizonyosságot szereznek arról, hogy az egységes természet sokféleképpen vizsgálható. Az elvégzett kísérletek más-más tudományra vonatkozóan is következtetésekre, újabb kísérletekre, kapcsolatok felismerésére ösztönzik a gyerekeket. Szakköröseink felismerik az összetettebb kölcsönhatásokat a szakkoreinken, elsajátítják a természettudományos gondolkodást, az ismeretek alkalmazásának képességét, jártassá válnak a probléma megoldó gondolkodásban. És nem elhanyagolható szempont az sem, hogy egyúttal lehetőség van a szakköri foglalkozáson diákjaink egyéni fejlesztésére, és együttműködésük magasabb szintre történő emelésére. Itt ugye ez a 20-24 fő, említettem, hogy a felső tagozat tanulói közül kerül ki, és a szakköri foglalkozásokon az 5., 6. és 7. osztályos diákok vesznek részt, és sokszor nagyon jó látni azt, hogy amit a picik tudnak, akkor megerősítik szinte a 6., 7-eseket, vagy a 7. osztályosok, 6. osztályosok segítik a kisebbeket a munkában. Nem elhanyagolható az sem, hogy tulajdonképpen mi a kolléganőnkkel, Anitával, tehát sokat készülünk ezekre az órákra, de szerintem az összes szakkörvezető kollega is. És tehát, ahogy készülünk az órákra, és tartjuk ezeket a szakköri foglalkozásokat, tulajdonképpen a módszertani kultúrán gazdagodik, és gazdagítását és támogatását is szolgálják ezek a délutáni foglalkozások. Most ízelítőként néhányat szeretnék bemutatni a feldolgozott témákból és a gyakorlati megvalósítás örömteli perceiből. Akkor ezeket mutatnám. Az első szakköri foglalkozáson, tehát minden éven, tehát általában ezzel kezdünk, a mikroszkóppal, mint vizsgálati eszközzel ismerkedünk meg, illetve ismerkednek meg a gyerekek, majd a különböző lencsék képalkotásával foglalkozunk. Látni fogjátok, hogy sokszor ketten vagyunk bent a fizika szakos kolléganővel ezeken a szakköri foglalkozásokon, és ahol fizika téma van ott, tehát Anita segíti a munkát, ahol biológia, földrajz vagy kémia, akkor azt a részét a szakköri foglalkozásnak, tehát én irányítom. De egymást segítjük mindenképpen. Ezután a fénytörést és a fényvisszaverődést vizsgáltuk a gyakorlatban, és a foglalkozást valamilyen mikroszkópi vizsgálattal szoktuk lezárni. Itt a gyerekek a képen, tehát lombos mohát vizsgálnak mikroszkóp alatt. Más alkalommal foglalkoztunk a tükörpony megfigyelésével. Itt az előbb láttam, hogy októberék is szeretnek tehát halat boncolni. Na most nálunk, ezt most őszintén bevallom, még nem sikerült tükörpontyot boncolnunk, csak megfigyelni sikerült, és a boncolást azt videófilmen néztük meg. Talán most majd ebbe az évben lesz lehetőségünk bonctál és bonceszközöknek a vásárlására, mert az egyik cég jóvoltából az alapítványunk kapott tehát egy kis támogatást.
Na most a tükörpont megfigyelése után, vizsgálata után, és a halak csoport jellemzőinek az átismétlése, illetve megtanulása után Archimédes törvényének gyakorlati alkalmazásaként Cartesius búvárt készítettünk, és gyakorlatban tanulmányoztuk az úszást, a merülést és a lebegést. Jó, tehát ebből látható néhány fotó. Egy másik szakköri foglalkozáson a hajszálcsövesség volt a téma. Tapasztalatszerzés történt a pappírtavirózsákkal. Itt lehet látni, hogy ugye milyen szépen kinyíltak. Aztán színfestést végeztünk a gyerekekkel, illetve színes kockacukrok segítségével néztük a hajszálcsövességet, és akkor fizikából hozzá kapcsoltuk az első képen látható, hogy kolléganőm ugye, tehát a közlekedő edényekről beszél a gyerekeknek, illetve mutatja be, hogy működhet ez a hajszálcsövesség. Újabb feldolgozott témánk a felületi feszültséghez kapcsolódó jelenségek voltak, ilyen például akkor a rugalmas felszín, akkor a molnárka modellezése gemkapcsokkal, vagy most itt a képen látható, hogy zsilettpengétvel próbáltuk meg az egyik csoportban, akkor megbeszéltük a kapálásnak a hasznát, aztán akkor a felületi feszültség csökkentését. Bocsánat, a kapálás használt, azt a hajszál csövesség témakörnél beszéltük meg. Akkor nagyon tetszett a gyerekeknek tehát az a foglalkozás, amikor megfigyeltük a víz és az üveg fénytörésben, visszaverődésben játszott szerepét. Ez látható akkor a fotókon. Sort kerítettünk a csapadékfajták vizsgálatára és előállítására, melynek aktualitását a hideg évszak beköszönte még kifejezőbbé tette. Itt ugye idézőjelben, hogy laboratóriumi körülmények között, tehát harmatot, dért, zuzmarát és esőt hoztunk létre. Majd kolléganőm irányításával a víz halmazállapot változásaira végeztünk kísérleteket és megfigyeléseket. Akkor a táguló jég, akkor megfigyeltük a jég közetaprító hatását, akkor a jégkockák olvadását édes és sós vízben, és kísérletet a hosszantartó úszó jéghegyek olvadásának a szemléltetésére. Azt itt lehet látni itt a legalsó képen. De ugye nem csak a fizikát és a földrajzot, illetve a biológiát, fizikát, kémiát kapcsoljuk össze, hanem a következő órán, illetve egy újabb foglalkozáson az erdei fenyőnek az alaptani vizsgálatához kapcsoltuk a különböző fafajok sűrűségének a vizsgálatát. Lehet látni, hogy a gyerekek hogy végzik ezeket a vizsgálatokat. Az előzőekben megismerteken túl, amit itt elmondtam, a természettudományos ismeretszerzés mellett az adott témákhoz kapcsolódóan, projektszerűen a gyerekek nyelvi, vizuális és esztétikai ismereteit is fejlesztjük. Akkor mutatok képet. Az így folyó munkába Horvátné Molnár Ildikó német és Horváth Attila matematika rajszakos kollégáinkat is sikerült megnyernünk. Jó, mutatnék akkor így képeket. Most az éves projektünk, amiről majd egy picit beszélni fogok, az a csodálatos víz, és akkor itt látható a képen, hogy úgy próbáljuk ezt még komplexebbé tenni a gyerekeknek a tudását, hogy például ezen a képeken a különböző
színeket rajzolnak, tehát a víznek a hullámmozgását rajzolják meg, milyen színek, tehát lehetnek például tehát a víznek, aztán ezekkel kapcsolatosan rajzolnak a gyerekek, és akkor itt a szakkör végén akkor kiállítják tehát ezeket a munkákat, illetve majd évvégén a téma napon, tehát ezek kiállításra kerülnek ezek az anyagok. Vagy például a vízhez kapcsolódó témához, ugye a német szakos kolléganő is szervesen bekapcsolódik. Itt például lehet látni, hogy az egyik ilyen szakköri foglalkozáson, tehát egy vízcseppnek a napi útját követték végig a gyerekek például. Na most említettem, hogy tehát összeállt egy team, tehát egy 4-es team, és ez a team, tehát 4-en vagyunk az iskolában a tehetségtáborunknak a gondozói, melyet idén második alkalommal szervezünk meg. A tavalyi tanévben a Fény nemzetközi éve programba bekapcsolódva Bakonybélben töltöttünk el 4 napot, és akkor itt lehet látni a bakonybéli táborban készült foglalkozásokról, tehetségtáborba készült fotókat. Itt tulajdonképpen a fény terjedésével, árnyékkal, félárnyékkal foglalkoztunk fizikából, aztán akkor a hold fényváltozásaival, napfogyatkozás, holdfogyatkozás például földrajzból, akkor napórát készítettünk, és akkor a napszakakat, számokat a gyerekek németül írták fel, akkor fényvisszaverődés, szabályos tükröződés, periszkópot készítettek a gyerekek, ugye a rajszakos és a fizikaszakos kollégának a segítségével, akkor kamera obszkúrát lehet látni, sipot készítettek a gyerekek, akkor itt a félárnyéknál egy erdőrészletet rajzoltak faszén segítségével, és itt a legfelső képen a rajzszakos kollega segítségével az egyik gyermekünk, egy 5. osztályos kislány, akkor még 4. osztályos volt, növényeket rajzolnak a gyerekek, és az én segítségemmel meghatároztuk ezeket a növényeket, és akkor elkészítettük tulajdonképpen a növények névjegyét, ami szintén az utolsó projekthetünknek a tábort lezáró napján kerültek kiállításra. Az idei tanévünk egész tanévet átívelő projektje az a csodálatos vízprojekt, és a hozzátartozó tehetségtábort a Kisbalatonon fogjuk tartani Zalaszabaron. Programjaink megvalósításában nagy segítséget jelentenek az aktuálisan kiírt pályázatok. Ezek nélkül a pályázatok nélkül nem tudnánk ezeket a táborokat és táborokat megtartani. A nyári szünetben Kuller Kitti 7. osztályos diákunk részt vett Ráckevén a kutatódiákok táborában. Novemberben lehetőségünk volt, hogy szakkörünk bemutatkozzon Győrben a Mobilisben megrendezett Tudásexpon. A következő diát mutatnám. Koncz Gábor kolléga kisvárdai tapasztalatait megerősítve mondhatom, hogy a természettudományos ismeretek elsajátítását sosem lehet elég korán elkezdeni. A fotón 4 éves unokám, Oliver látható férjemmel. Férjem is matematika, fizika, informatika szakos középiskolai tanár, és elkezdtük a kisunokámnak a érdeklődését felkelteni a természettudományok iránt.
Férjemet azért meg szeretném említeni, mert sokat segít a háttérmunkába, főleg nekem, amikor tehát eszközöket kell a szakkörre elkészíteni, és ötleteivel segíti a munkámat és a munkánkat. Itt ugye akkor a léggömbös kísérlet látható, és boldog tehát az unokánk, hogy ugye nem durran el a lufi. Itt lehet látni, hogy ugye azt próbáltuk bebizonyítani, hogy a levegőnek nyomása van, és tényleg le lehet kötni nagyon a 4 éves óvodáskorú gyerekeknek a érdeklődését és a figyelmét. Na most ugye így a kisgyerekekre visszautalva, az ilyen formán szerzett tapasztalatok a későbbi természettudományos ismeretek megalapozásához nyújtanak örömteli élményeket a gyerekeknek, és ezeket a szép pillanatokat örökítettük meg óvodás korú unokánk kísérletezéseiről. És azzal szeretném befejezni, hogy tanulni csak attól lehet, aki szereti azt, amit csinál. Köszönöm érdeklődéseteket, köszönöm, hogy velem tartottatok, és remélem jól éreztétek magatokat a mai webináriumi estén, ugye 6 órától este 7 óráig, sok tapasztalatot szereztetek, és élményekkel gazdagodtatok. Köszönöm!